I told you in the remnant seminar that there is a faithful remnant. A maradékkal kapcsolatos szemináriumi előadásról már mondtam, hogy van egy hűséges maradék. But it is invisible and cannot be counted. De ez láthatatlan és nem lehet megszámolni. But I have a different opinion today. Ma viszont más a véleményem. I think I have the faithful remnant here. Azt hiszem, hogy itt van most együtt a hűséges maradék. You have come out also on the second day of the weekend. A hétvége második napján is eljöttetek. So we call you faithful and we count you today. Úgyhogy mi hűségeseknek hívunk benneteket, és meg is számolunk benneteket ma. And of course there is some truth in that. És természetesen valamennyi igazság van is ebben. Because if you consistently go to the place where you can learn and grow. Mert hogyha valaki következetesen elmegy arra a helyre, ahol tanulhat és fejlődhet, then that is what makes the faithful remnant. Ez képezi a hűséges maradékot. Being consistent in learning. A következetes tanulás. And consistent in growing more and more like Jesus. És következetesen fejlődni, hogy egyre inkább hasonluljunk Jézushoz. Yeah, this afternoon the study is called From Paradise to Patmos. Ma délutáni témánknak az a címe, hogy a Paradicsomtól Páthmoszig. We will be covering the whole Bible this afternoon. Ezen a délutánon az egész Bibliát végigvesszük. From Genesis all the way to Revelation. Mózes első könyvétől egészen a Jelenések könyvéig. And the purpose of this study is to understand how to interpret prophecy. És ennek a tanulmánynak a célja az, hogy megtudjuk, hogy hogyan kell a proféciát magyarázni. Aki nem látja jól, talán jobb, ha előre jön, mert kisebbek lesznek a betűk helyenként. The Seventh-day Adventist people are a people of prophecy. A hetednapi adventistákat a profécia népének szokták nevezni. We care deeply about what the prophecies mean. Nagyon nagy figyelmet fordítunk arra, hogy mit jelentenek a proféciák. And we are also a curious people. És kíváncsiak is vagyunk. We want to know what will happen in the future. Szeretnénk tudni, hogy mi történik majd a jövőben. And so we seek to read in the prophecies the things that are yet to happen. Ezért igyekszünk a proféciákból kiolvasni azt, ami majd még a jövőben fog bekövetkezni. But we know from experience that this can be a dangerous activity. Viszont tapasztalatból tudjuk, hogy ez igencsak veszélyes tevékenység lehet. Because through the history of our church we have said many things that have proven to be wrong. Mert az egyházunk történelmében már sok olyan dolgot mondtunk, állítottunk, amelyek tévesnek bizonyultak. Because we haven't always carefully sought to understand how prophecy is to be interpreted. Mert nem fordítottunk mindig elég nagy gondosságot vagy figyelmet arra, hogy megértsük, hogy hogyan lehet a proféciákat magyarázni. You see, there is a problem. Van egy probléma. And the problem is this. With so many failed interpretations, how do you know when you have it right? Az a probléma, hogy mivel olyan sok jövendőlés nem valósult be, honnan tudhatjuk, hogyha valamiben igazunk van? When a human being takes a statement of the Bible and seeks to project it into the future, there is always some uncertainty there. Hogyha egy ember a Biblia proféciáit megnézi és megpróbálja a jövőre vonatkoztatva megérteni, mindig megvan a problémának a lehetősége. So how do you know that an interpretation of prophecy is the right one? Honnan tudhatjuk, hogyha egy profécia magyarázat jó vagy sem? How do you study unfulfilled prophecy? Hogyan tanulmányozzuk a be nem teljesült proféciákat? And to me the answer perhaps should be obvious. És számomra a válasz az, hogy aminek nyilvánvalónak kellene lennie. You need to go from the clear texts to the unclear text. Nagyon fontos az, hogy a világos szövegtől a nem egyértelmű szöveg felé haladjunk. You study the unfulfilled prophecies on the basis of the ones that you know are fulfilled. A be nem teljesedett proféciákat annak alapján tanulmányozzuk, amelyekről tudjuk, hogy már teljesedtek. If you understand the fulfilled prophecies, you will see how God moves
from prediction to fulfillment. Hogyha a már beteljesedett proféciákat tanulmányozzuk, akkor meg fogjuk látni, hogy a jövendőléstől hogyan halad Isten a beteljesedés felé. So we are going to be doing a deep Bible study this afternoon. Mai délutánon egy nagyon komoly, mély Biblia tanulmánnyal fogunk foglalkozni. I would even say this is doctoral level Bible study. Én azt is mondanám, hogy ez egy doktori szintű Biblia tanulmány. But we will seek to make each part of it as clear as we can. De igyekszünk minden részt a lehető legvilágosabbá tenni. The Bible text will be on the screen. A Biblia szövegek ott lesznek majd a kivetítőn. They will be in the Hungarian language. Magyarul. Sometimes the writing will be small. Időnként az írás elég kicsi lesz. So there are still seats close to the front for those who will have difficulty reading the screen. Úgyhogy megint mondom, hogy még mindig vannak elölhelyek azok számára, akik az apró betűt talán onnan hátulról nehezebben látják. I would also encourage you to make some notes. Arra is bátorítanék mindenkit, hogy jegyzeteljünk. The study will be an intensive one. Azért, mert ez a Biblia tanulmányozás nagyon intenzív lesz. But along the way you will learn some new things about stories you thought you understood. Viszont útközben új dolgokat is megtanulunk olyan történetekről, amelyekről úgy gondoltuk, hogy jól értjük ezeket. And in the end I think you will have a much clearer understanding of how prophecy works. És végül azt hiszem, vagy remélem, hogy sokkal világosabban fogjuk megérteni azt, hogy hogyan is működnek a proféciák. In an internet world, az internet világában there are many voices that are offering strange interpretations. Számtalan olyan hang van, amelyik furcsa magyarázatokat kínál. And the average member looking at these interpretations doesn't know what to accept and what to reject. És az átlagos tag, aki ezeket a magyarázatokat nézi, nem tudja, hogy mit fogadjon el és mit utasítson el. But I believe when you have gone through this study with me this afternoon, de én hiszem, hogy aki végigjön velem ezen a Biblia tanulmányozási folyamaton, you will be in a position to discern the truth from the error. Az képes lesz arra, hogy az igazságot a tévedéstől megkülönböztesse. And I think we will all be blessed as we are able to do that. És én úgy gondolom, hogy mindannyian áldásokat kaphatunk, amikor ezt megtesszük. Our World Church President, Ted Wilson, has some advice. A világ egyházunk elnökének, Ted Wilsonnak volt egy tanácsa, and it is good advice. Ami nagyon jó tanács. He says, take the Bible as it reads. Azt mondta, hogy úgy olvassuk, vagy úgy értsük a Bibliát, ahogy olvassuk. In other words, don't try to teach the Bible. Más szóval ezt úgy is mondhatnánk, hogy ne próbáljunk meg tanítani valamit a Bibliának. Don't read into the Bible what isn't there. Ne olvassunk bele a Bibliába olyasmit, ami nincs ott. Let the Bible be your teacher. Engedjük, hogy a Biblia legyen a tanítónk. But there is a challenge with this statement as well. Viszont ezzel a kijelentéssel kapcsolatban van egy nehézség is. Take the Bible as who reads. Úgy értsük a Bibliát, ahogy ki olvassa. Because different people read the same text different ways. Azért, mert különböző emberek ugyanazt a szöveget különbözőképpen olvassák. So it is very important that we understand how to read. Éppen ezért nagyon fontos, hogy megértsük, hogy hogyan kell olvasni. Before we get into our Bible study, mielőtt a Biblia tanulmányozásba belekezdenénk, I would like to give you 5 general principles about studying the Bible. A Biblia tanulmányozásával kapcsolatban 5 általános pontot szeretnék mondani. 5 principles that will help you to take the Bible as it reads. 5 olyan elvet, amelyek segítenek abban, hogy úgy értsük a Bibliát, ahogy olvassuk. First of all, never study the Word of God without prayer. Az első, hogy soha ne tanulmányozzuk Isten igéjét imádkozás nélkül. The deeper things of the Bible will always be hidden from us without God's help. Isten segítsége nélkül a Biblia mélyebb dolgai mindig rejtve maradnak előttünk. So we open the Bible with prayer. Tehát imádkozva nyitjuk ki a Bibliát. We study it with humility. És alázattal tanulmányozzuk. Because if the Bible is God's word, there's always something more than what we understand now. Mert hogyha a Biblia Isten igéje, akkor mindig van benne valami több annál, mint amit most megértünk.
expect to change your mind about some things when you read the Bible. És amikor a Bibliát olvassuk, számítsunk, vagy készüljünk fel arra is, hogy a gondolatainkat meg kell változtatni valamilyen, vagy az elképzelésünket valamilyen kérdésben. I can remember many studies with very determined people. Nagyon jól emlékszem sok Biblia tanulmányozásra nagyon eltökélt emberekkel, who know exactly what the Bible said. Akik azt mondják, hogy pontosan tudják, hogy mit mond a Biblia. But when they began practicing these principles, de amikor elkezdték gyakorolni ezeket az elveket, I could see them change over time. láttam, hogy hogyan változtak idővel. The Bible truly changes us. A Biblia valóban megváltoztat bennünket. The power of God is in these words. Isten ereje van ezekben a szavakban. So we begin by opening ourselves to the power of God in the Word. Tehát azzal kezdjük, hogy kinyitjuk magunkat, vagy kitárjuk magunkat Isten ereje előtt, amikor kinyitjuk az igét. We learn to distrust just a little bit what we have been taught before. És megtanuljuk, hogy egy kicsit bizalmatlanul tekintsünk mindarra, amit korábban tanultunk, hogy ne abban bízunk teljesen. Distrust what we believe just enough so that the Bible can change our minds if they need to be changed. Tehát ne annyira bízunk csak a korábbi dolgokban, illetve ne bízunk annyira a korábbi dolgokban, hogy elzárkózzunk az új változásnak a lehetőségétől. Many have called Seventh-day Adventists people of the book. Nagyon sokan a hetednapi adventistákat a könyv népének nevezték. I want us to be known as the people of the book. És én szeretném is, hogyha úgy ismernének bennünket, hogy a könyv Isten igéje népe vagyunk. But if we will be people of the book, we need to learn from the book. De hogyha valóban a könyv népe vagyunk, akkor meg kell tudnunk tanulni ebből a könyvből. The second principle is to use a variety of translations of the Bible as far as possible. A második elv az, hogy a Bibliának a lehető legtöbb Biblia fordítását próbáljuk meg használni. Every translation is a little bit different. Minden fordítás egy kicsikét más. Every translation has its biases. Minden fordításnak megvan a bizonyos kedvezményezett iránya. But when you compare several translations on a text, there's more of a chance that you will have the sense of the original. És hogyha több Biblia fordítást összehasonlítunk egy igét illetően, akkor nagyobb az esélyünk arra, hogy az egésznek a lényegét valóban megértjük. And if you don't have a lot of translations of the Bible in Hungarian, if you know English or French or German, you can make use of them as well. És hogyha nincs sok Biblia fordítás magyarul, akkor ha valaki tud angolul, franciául vagy németül, akkor azokat a fordításokat is megnézheti. So by using a variety of translations, you avoid the bias of any one translation. Tehát azzal, hogyha többféle fordítást használunk, akkor az egy fordításnak az elfogultságát ki tudjuk így védeni. The third principle is to spend the majority of your time on the clear texts of the Bible. A harmadik elv az, hogy az időnk javát a Bibliának a világos, egyértelmű szakaszaival töltsük. There's something about Seventh-day Adventists that like to play with the difficult texts. Nem tudom, hogy mi, de van az adventistákban valami, ami miatt szeretnek a nehéz szövegekkel játszani. We love Daniel 11. Nagyon szeretjük Dániel könyve 11. fejezetét. And the seven trumpets of Revelation. És a jelenések könyve 7 trombitáját. And the seven seals of Revelation. És jelenések könyvének a 7 pecsétjét. And we love to focus on these texts. És nagyon szeretünk ezekre a szövegekre összpontosítani. Thinking there must be something more there than what we have seen. És azt gondoljuk, hogy bizonyára van még annál valami több, mint amit eddig is látunk benne. But I can tell you, if you study how people read the Bible over 2000 years, de elmondhatom, hogy ha azt figyeljük, hogy az emberek több mint 2000 éve hogyan tanulmányozták, olvasták a Bibliát, you will see these are very difficult texts. akkor, tehát 2000 év óta, akkor azt fogjuk látni, hogy ezek valóban nagyon nehéz szövegek. If you spend the majority of your Bible time on the most difficult texts, hogyha az időnk javát a Biblia tanulmányozás során a legnehezebb szövegekre fordítjuk, it will change you. akkor ez megváltoztat bennünket. And it may not be a good thing. És ez lehet, hogy nem egy jó dolog lesz.
We should spend the majority of our time in the Bible areas that are reasonably clear. Az időnk javát a Bibliának azokra a területeire kell fordítani, amelyek viszonylag egyértelműek, világosak. And when you put your life on the foundation of the clear text of the Bible, És amikor az életünket a Biblia világos igéinek az alapjára helyezzük, then you will make less mistakes on the unclear text of the Bible. akkor a Biblia kevésbé világos szövegeivel kapcsolatban kevesebb hibát fogunk elkövetni. The book of Revelation, for example, Például a Jelenések könyve is not the revelation of the Middle East. nem a közel-keletről szóló kinyilatkoztatás, It's not the revelation of the papacy. ez nem a pápaságról szóló kinyilatkoztatás, It's not even the revelation of the end of the world. és még csak nem is a világ végéről szóló kinyilatkoztatás. The title of the book is the revelation of Jesus Christ. A könyvnek az a címe, hogy Jézus Krisztus kijelentése. And that means you will best understand the difficult texts in Revelation when you read them in the light of Jesus. És ez azt jelenti, hogy a Jelenések könyvének nehezebb szakaszait akkor értjük meg leginkább, amikor ezeket Jézus szavainak a fényében olvassuk. The clarity that we have in Jesus will protect us from misreading the difficult text. A Jézusban nyerhető világosság véd meg bennünket attól, hogy félreértelmezzük vagy olvassuk a szöveget. So study all of the Bible, Tehát tanulmányozzuk az egész Bibliát, but I'd encourage you to focus on the clearest text. de arra bátorítok mindenkit, hogy a legvilágosabb, egyértelműbb szövegekre összpontosítsunk leginkább. Now, if you know anything about me, you may have a question in your mind now. Hogyha tudtok rólam valamit, akkor lehet, hogy van egy kérdés bennetek velem kapcsolatban. Didn't you do your doctoral dissertation on the seven trumpets of Revelation? A doktori disszertációd nem a Jelenések könyve 7 trombitájával foglalkozott? It is true. Ez igaz. And so I know from personal experience that you can go a little bit crazy on these difficult texts. Úgyhogy személyes tapasztalatból tudom, hogy az ember szinte egy kicsikét tévútra térhet, vagy elveszítheti a józan eszét ezeknek a szövegeknek a túlzott tanulmányozásával. But I think God saved me from the greatest dangers. De én úgy hiszem, hogy Isten a legnagyobb veszélyektől megvédett. Because the 3 years I worked on my dissertation, I was teaching at the seminary at Andrews University. Mert az alatt a 3 év alatt, amíg a disszertációmon dolgoztam, az Andrews Egyetem szemináriumában tanítottam. I was teaching the Gospel of John. János evangéliumát tanítottam. I was teaching the theology of Matthew, Mark, and Luke. Máté, Márk és Lukács teológiáját tanítottam. I was teaching salvation in the New Testament. Tanítottam az üdvösségről az Új Szövetségben. I was teaching the Thessalonian letters. Tanítottam a tesszalonikai levelet. I was spending the majority of my time in some of the clearer texts of the Bible. Az időm javát a Bibliának a világosabb szövegeivel töltöttem. I think it helped me not to take the seven trumpets in a place where it would not be good to go. Azt hiszem, hogy ez segített nekem abban, hogy a 7 trombitának a kérdését ne olyan irányba vigyem, ami nem lett volna megfelelő. A fourth principle is to spend more time reading the Bible than studying the Bible. A negyedik elv az, hogy több időt fordítsunk arra, amit olvassunk, illetve a tanulmányozásra. We often study the Bible like we are making a salad. Gyakran előfordul, hogy úgy tanulmányozzuk a Bibliát, mintha éppen salátát készítenénk. We find a text here and a text there. Itt is találunk egy szöveget, meg ott is találunk egy szöveget. And 20 more texts here, here, and here. És még 21 szöveget innen, onnan, amonnan. And we cut them out of the Bible, És kivágjuk ezeket a Bibliából, put them in a bowl, beletesszük egy tálba, mix them up, jól összekeverjük, add a little bit of seasoning from our own experience, és a saját tapasztalatunkból egy kis fűszerezéssel megszórjuk. and now we know what the Bible teaches. És akkor most már tudjuk, hogy mit tanít a Biblia. But who's in control of that process? De ennek a folyamatnak ki az irányítója? Who decides what texts to choose and which ones to leave out? Ki az, aki eldönti, hogy melyik szövegeket válasszuk ki, és melyik szövegeket hagyjuk ki? Who decides how to mix them together and what seasoning to add? Ki dönti el, hogy hogyan válogassuk ezeket össze, és milyen fűszerezést adjunk hozzá? We do. Mi vagyunk azok. So when you use that method of Bible study, the danger of reading yourself into the text is very great.
Tehát, hogyha a Biblia tanulmányozásnak ezt a módját használjuk, akkor nagyon nagy a veszélye annak, hogy a saját értelmezésünket olvassuk bele a szövegbe. You can be absolutely convinced that you understand the Bible. Abszolút meg lehetünk arról győződve, hogy jól értjük a Bibliát. Because you have a Bible text for everything that you teach. Mert Biblia szöveggel tudjuk alátámasztani mindazt, amit tanítunk. And yet it is a construct drawn from the Bible rather than in the Bible itself. Pedig ez egy olyan szerkezet, amit a Bibliából építettek ugyan fel, de nem a Biblia maga saját szerkezete. Let me give you an example of how this works. Hadd mondjak arra egy példát, hogy ez hogyan is működik. I lived as a pastor for many years in Brooklyn, New York. Hosszú éveken keresztül lelkészként Brooklynban, New Yorkban éltem. And Brooklyn, New York is the New Jerusalem for Jehovah's Witnesses. És a Jehova tanúi számára Brooklyn, New Yorkban az új Jeruzsálem. It is where the leadership lives and they have their headquarters. Ott él a vezetőségük, ott van a központjuk. And so we had many visits to our door. Úgyhogy a lakásunkban rengetegen, nagyon-nagyon sokan eljöttek és megkerestek ott bennünket. And I always welcomed them in to study the Bible together. És én mindig behívtam őket, hogy együtt tanulmányozzuk a Bibliát. And I learned that they had a text for everything. És én megtanultam akkor, hogy az égvilágon mindenre van egy szövegük. There are no people that are more careful to read the Bible than Jehovah's Witnesses. A Jehova tanúinál nincsen olyan, tehát nincs olyan ember, aki még alaposabban vagy lelkesebben olvasná a Bibliát, mint a Jehova tanúi. And in their books, every question and every topic, you have a string of Bible texts. És a könyveikben minden kérdéshez, minden bibliai témához ott van egy sor biblia szöveg. It sounded very good. És ez nagyon jól hangzott. But I noticed that we disagreed on almost every Bible text we read. De én azt figyeltem meg, hogy szinte minden biblia szöveggel kapcsolatban nem értettünk egyet, amit közösen olvastunk. And I couldn't understand why two people reading the Bible so carefully could not see eye to eye on anything. És én nagyon csodálkoztam azon, hogy hogyan lehet, hogy van két ember, akik olyan gondosan és alaposan olvassák a Bibliát, de szinte semmiben nem tudnak egyetérteni. And then I read a chapter in one of their books. Majd pedig elolvastam egy könyvet, egy fejezetet az egyik könyvükből. Said why you should examine your religion. És ez úgy hangzott, hogy miért kell megvizsgálnod a vallásodat. It was a wonderful chapter. Ez egy nagyszerű fejezet volt igazán. It basically said people can say whatever they want to say about the Bible. Ez alapvetően azt mondta, hogy az emberek azt mondhatják, amit akarnak a Bibliáról. But the only thing that matters is if you're actually teaching what the Bible says. De egyedül az számít, hogy az ember valóban azt tanítja-e, amit a Biblia mond. And if the organization you're part of isn't teaching what the Bible actually says, you should leave it. És hogyha az a szervezet, amelyikhez tartozol, nem azt tanítja, amit a Biblia tanít, akkor ezt a szervezetet el kell hagynod. At our next visit, I said, this is a great chapter. És azt mondtam a következő látogatás alkalmával, amikor felkerestek engem, hogy ez egy nagyszerű fejezet. Why don't we practice that together? Miért nem gyakoroljuk ezt közösen? And I'd say, what do you mean? És megkérdezték tőlem, hogy ezen mit ért most? Well, let's examine our religions together and decide which one is closer to the Bible. Azt mondtam, hogy vizsgáljuk meg közösen mind a ketten a vallásunkat, és nézzük meg, hogy melyik áll közelebb a Bibliához. Now, many of them said, well, we've already examined our religion, and that's why we're Jehovah's Witnesses. És közülük nagyon sokan azt mondták, hogy már mi megvizsgáltuk a vallásunkat, és pontosan ezért vagyunk Jehova tanúi. And when they said that, I said, és amikor ők ezt mondták, erre én azt feleltem, well, I've examined my religion, and that's why I'm a Seventh-day Adventist. Én is megvizsgáltam a saját vallásomat, és ezért vagyok én hetednapi adventista. Because I knew that there was no point in conversation. It wasn't going anywhere. Mert tudtam, hogy egyszerűen teljesen értelmetlen volna a beszélgetés, nem vezetne sehova ez a beszélgetés. But 12 of them over the years accepted the challenge.
Viszont az évek során 12-en elfogadták ezt a felhívást, And here was the challenge. és a következő volt a felhívás. Let's put aside all our Jehovah's Witnesses books and all of our Adventist books. Úgy hangzott, hogy tegyük félre az összes Jehova tanúi könyvünket, vagy az összes adventista könyvünket, And do that for 2 weeks. és tegyük ezt meg 2 hétig. And in those 2 weeks, we will each read the New Testament cover to cover. És ez alatt a 2 hét alatt mind a ketten elolvassuk az új szövetséget az elejétől a végig. Whatever translation you want. Bármelyik fordítást, amelyikhez csak kedvünk van. Just read it through in the order that it's written. Abban a leírt sorrendben olvassuk végig az elejétől a végig. And ask ourselves the question. És tegyük fel magunknak a kérdést. Is your organization teaching the main teachings of the New Testament? Vajon a mi szervezetünk az új szövetségnek a fő tanításait közvetíti? Or is your organization at the edges of Scripture? Vagy pedig a szervezetünk a Szentírásnak csak így a szélénél táncol? It's exciting to report Nagyon izgalmas erről beszámolnom, that of these 12 people, 7 became Seventh-day Adventists. hogy ebből a 12 emberből 7-en hetednapi adventisták lettek. In other words, in reading the Bible, they learned that they did not know the Bible. Más szóval ezt úgy is mondhatnám, hogy miközben olvasták a Bibliát, ebből megtudták, hogy nem is ismerték addig a Bibliát. This proved 2 things. Ez 2 dolgot bizonyít. Number one, Jehovah's Witnesses, many of them really care deeply about what the Bible says. Az egyik dolog az, hogy a Jehova tanúi közül nagyon sokan komolyan, őszintén fontosnak tartják, hogy megtudják, hogy mit mond a Biblia. And they're willing to follow it no matter where it leads them. És hajlandóak követni a Bibliát, bárhová is vezesse őket. And I honor people who follow God that seriously. És én nagyon tisztelem azokat az embereket, akik ennyire komolyan követik Istent. I learned a second thing. De tanultam egy második dolgot is. If I'm going to make someone else do that, I'd better do it myself. Hogyha én rá akarok venni arra valaki mást, hogy ezt megtegye, a legjobb, hogy én magam is megteszem. I had better be truly willing to examine my religion on the basis of what the Bible teaches. A legjobban teszem, hogyha valóban megvizsgálom a saját vallásomnak a tanításait a Szentírás alapján. And this has inspired me ever since to be as careful and as open as I can with the Bible. És ez ihletett engem, vagy ez ösztönzött engem arra, hogy amennyire csak lehet a legnyitottabb legyek a Biblia előtt. But there's one more és principle. legóvatosabb. De van még egy elv. And that is that even with your best efforts to study the Bible by yourself can still be dangerous. Az, hogy még a legnagyobb vagy a legjobb erőfeszítésekkel együtt is, hogyha az ember saját maga tanulmányozza a Bibliát, az veszélyes lehet. Because it is so easy to read into the Bible your own personal experience. Mert olyan könnyű a Bibliába beleolvasni a saját személyes tapasztalatainkat. And not even know that you're doing that. És közben nem is tudjuk, hogy ezt tesszük. And so to study together with other people who are studying the Bible carefully is a good safeguard. És egy nagyon jó menedéket jelent az, hogyha más emberekkel tanulmányozzuk együtt a Bibliát, akik szintén komolyan gondolják. And I find I can learn more from people I disagree with than people I agree with. És azt tapasztaltam, hogy sokkal többet tudok tanulni azoktól az emberektől, akikkel nem értek egyet, mint akikkel egyetértek. You see, if you and I agree on everything, Hogyha mi ketten egyetértünk mindenben, and we study the Bible together, és együtt tanulmányozzuk a Bibliát, we'll probably end up with the same opinion we started with. akkor valószínűleg ugyanazzal a véleménnyel fogunk végül kikötni, mint ahogy elkezdtük. But if you and I disagree on everything, De hogyha mi ketten mindenben különbözik a nézetünk, and we study the Bible together, és együtt tanulmányozzuk a Bibliát, there's a good chance we might both learn something. akkor nagyon jó lehetősége van annak, hogy mindketten tanulhatunk valamit. And I have to tell you, it may make you uncomfortable. És el kell mondanom, ami talán kényelmetlenül fog benneteket érinteni. But there was one time that I was studying the Greek Bible around the table with several other scholars. Hogy volt egy idő, amikor a görög Bibliát tanulmányoztam több teológussal egy asztal körül ülve. I was the only Seventh-day Adventist at the table. És az asztalnál én voltam az egyetlen hetednapi adventista.
Half of them were Roman Catholics. A csoportnak a fele római katolikus volt. And we began studying a text in Revelation 16. És a Jelenések könyve 16. fejezetében kezdtünk el egy szöveget tanulmányozni. And one of the Roman Catholics said, the text says this. És az egyik római katolikus azt mondta, hogy a szöveg ezt és ezt mondja. I said, no, it doesn't. És azt mondtam, hogy nem ezt mondja. And she said, yes, it does. Ő pedig azt mondta, hogy de, ez ezt mondja. And I said, no, it doesn't. Én meg azt mondtam, hogy nem ezt mondja. And she said, yes, it does. Read it. És erről a hölgy azt mondta, hogy de igen, azt mondja, olvassa el. And I put the Greek text in my face. És a görög szöveget így egészen az arcomhoz emeltem. And it was exactly what she had said. És pontosan az állt benne, amit ez a hölgy mondott. I had read it 100 times. Már 100-szor elolvastam korábban. I had never seen it that way. De még soha nem láttam úgy, mint ahogy ő mondta. You see, we all come to the Bible with a little bit of bias. Mindannyian bizonyos elfogódottsággal jövünk a Bibliához, közelítünk a Bibliához. And in the process we may see some things clearly and miss other things because they don't come to home for us. És ennek a menetében bizonyos dolgokat világosan látunk, mások dolgok mellett pedig elmegyünk, mert valahogy nem ragad meg bennünk, vagy nem értjük meg. Someone else who's different from us may see clearly what we cannot see. Valaki más, aki különbözik tőlünk, talán világosan látja azt, amit mi nem tudunk észrevenni. Now I can assure you that that Roman Catholic scholar and I disagree on many, many things. Biztosíthatlak benneteket arról, hogy ez a római katolikus teológus és én nagyon sok mindenben nem értünk egyet. But we have each learned at least one major thing out of the Bible from knowing each other. De mind a ketten legalább egy fontos dolgot megtanultunk a Bibliával kapcsolatban azáltal, hogy egymással megismerkedtünk. So don't be afraid to study the Bible with people who disagree with you. Úgyhogy ne féljetek olyan emberekkel tanulmányozni a Bibliát, akik nem értenek veletek egyet. If they learn something from you, they will be very grateful. Hogyha tanulnak valamit tőletek, nagyon hálásak lesznek ezért. And if you learn something from them, you will be grateful too. És hogyha te tanulsz valamit tőlük, akkor te is hálás leszel. So I encourage you to study in groups. Úgyhogy bátorítanálak benneteket, hogy csoportokban tanulmányozzátok a Bibliát. Compare what you learn in your private study with what you learn in your group study. Vessük össze azt, amit a saját egyéni tanulmányunk során tanulunk a csoportos tanulmányozással. Study with other Seventh-day Adventists. Tanulmányozzuk a Bibliát más hetednapi adventistákkal. But don't be afraid to reach out to other people and learn from each other as well. De ne féljetek attól, hogy más emberek felé is nyissunk, illetve tőlük is tanuljunk. I think if we practice these 5 things lifelong, én azt hiszem, hogy ha ezt az 5 dolgot gyakoroljátok egész életetekben, we would know the Bible much better than we do now. Akkor a Bibliát sokkal jobban fogjátok tudni, mint ahogy most ismeritek. Let's get down to the main study now. Na most térjünk rá a tanulmányunknak a fő részére. Let's look at the topic of prediction in the Bible. Nézzük meg a Bibliában a jövendőlésnek a témáját. There are 2 kinds of prediction in the Bible. A Bibliában a jövendőléseknek 2 fajtája van. First of all, what God says he will do. Az első, hogy amit Isten mond, azt meg fogja tenni. When God says something, he will do it. Amikor Isten mond valamit, azt meg is fogja tenni. What he promises, he will fulfill. Amit megígér, azt beteljesíti. And that's the kind of prediction we all know. És ez egy olyan jövendőlés, amit mindannyian tudunk. But there's a second kind of prediction that we're not as familiar with. De a jövendőlésnek van egy második fajtája is, amit nem annyira jól ismerünk. God's actions also predict his future actions. Istennek a tettei szinte jövendőlésként előrevetítik a jövőben bekövetkező tetteit. What God does, he will do again. Amit Isten megtesz, azt újból meg fogja tenni. God is consistent. Isten következetes. And his actions in the past predict what he will do in the future. És a múltbeli cselekedetei megjövendölik, hogy mit fog tenni majd a jövőben. The Hebrew language is a very down-to-earth language. A héber nyelv az egy nagyon, tehát ilyen
földhöz kötött, illetve olyan gyakorlatias nyelv. It is very practical. Tehát nagyon gyakorlatias. And I think the Hebrew mind focuses more on what God does than what he says. És azt hiszem, hogy a héber elme vagy gondolat többet foglalkozik azzal, amit Isten tesz, mint amit Isten mond. Europeans tend to focus more on the words than on the actions. Az európaiak hajlamosak arra, hogy sokkal inkább a szavakra összpontosítsanak, mint a tettekre. But the Hebrew mind learns more from the actions than the words sometimes. Viszont általában a héber elme, vagy a héber gondolkodó sokkal többet tanul a cselekedetekből, mint a szavakból. So I would suggest that God's actions are prophecies just as much as his words. Úgyhogy azt mondanám, hogy Isten tettei proféciák, mint ahogy a szavai is azok. So we will begin this study of Bible prophecy with the actions of God. Úgyhogy a bibliai proféciáknak ezt a tanulmányozását Isten tetteivel fogjuk kezdeni. And we will learn some amazing things about God from his actions. És Isten tetteiből bámulatos dolgokat tanulunk. So let's begin at the beginning. Úgyhogy kezdjük a kezdeteknél. Get your Bibles ready. Készítsétek elő a Bibliáitokat. If you don't have a Bible with you, sit up close and read what's on the screen. Hogyha nincsen itt nálatok a Biblia, akkor gyertek közelebb és nézzétek a kivetítőn. Because we'll be looking very carefully at the Bible. Mert nagyon alaposan, gondosan fogjuk megfigyelni a Bibliát. And I'll start by describing the story of creation. És először is a teremtésnek a történetével foglalkozunk. I will base this on Genesis 1 and 2. Mózes első könyve első és második fejezetére alapozom ezt a részt. We won't take time to read those texts, Nem szakítunk időt ezeknek a szövegeknek az but I elolvasására, will summarize them on the screen. de összefoglaljuk a kivetítőn, látni fogjátok. The story of creation begins with chaos. A teremtés története a káosszal kezdődik. The world has no shape. A földnek nincs formája, alakja. Everything is chaotic. Minden olyan kaotikus. See, the ocean, it's always changing. Az óceán is mindig változik. It's never the same from one moment to the next. Egyik pillanatról a másikra változik, soha nem ugyanolyan. So before creation, nothing had any shape or any form. Tehát a teremtés előtt semminek nem volt formája, alakja. The waters completely covered the earth. És a vizek teljesen elborítják a földet. So the whole world was covered by an ocean. Úgyhogy az egész földet tenger borította. There was no land at all. Egyáltalán nem volt száraz föld. But then a spirit or a wind blew over the ocean. Majd pedig egy lélek vagy egy szél fújt a tenger fölött. Here's the first exciting detail I want you to learn. Itt van az első izgalmas részlet, amit szeretném, ha megtanulnátok. In all three biblical languages, Hebrew, Aramaic, and Greek, Mind a három bibliai nyelvben, a héberben, az arám nyelvben és a görögben the word for spirit, for wind, and for breath is the same word. ugyanaz a szó jelöli a lelket, a szelet és a lélegzetet, a lehelletet. So the word spirit also means wind, Tehát a lélek szó szelet is jelent, azt is jelenti, hogy szél, it also means breath. valamint lélegzetet is jelent. So what may be different words in English, I don't know about Hungarian, is the same word in the original. Different. It's different, yeah. So different words in Hungarian, but it's one word in the original. Tehát a magyar nyelvben különböző szavak, de az eredeti nyelvekben ez egy és ugyanazok a szavak. Egy és ugyanaz a szó. Before creation, there was a wind passing over the waters. Tehát a teremtés előtt egy szél járt a vizek felett. It's a wind from God. Istentől jövő szél. Now, many translations say Spirit of God, Nagyon sok fordítás azt mondja, hogy Isten lelke. and that's also a good translation. És ez is egy jó fordítás. But you need to know that it's the same word, De tudnunk kell, hogy ez ugyanaz a szó az eredeti nyelvben. and you'll see why in just a little bit. És egy kis idő múlva látni fogjátok, hogy miért. So there's a wind from God moving over the waters. A vizek fölött Istentől jövő szél mozog, The waters are divided, és a vizeket ez elválasztja,
and dry land appears. És megjelenik a szárazföld. Now here's another little detail you need to know. És van itt egy másik apró részlet, amit fontos megjegyezni. While one Hebrew word can have several concepts, Még egy héber szó több fogalmat is kifejezhet. there are many ways to describe dry ground. A szárazföldet többféleképpen is le lehet írni. And there's a particular word used here of dry land as opposed to land with water on it. És van egy bizonyos kifejezés arra a szárazföldre, amin víz is van. So in the Hebrew language, choices are being made. This word is used rather than these other two. Tehát a héber nyelvben bizonyos választásokat tesznek, hogy mikor melyik szót használják. And the writer's choices are very important. És az íróknak a választásai ilyen tekintetben roppant fontosak. They don't always show up in translation. Ezek a fordításban nem mindig jelentkeznek. Then you have the creation of the image of God, Azután Isten képének a megteremtése következik. male and female. A férfi és nő. And the image of God, Adam, is given dominion over the earth. Valamint Isten képe, azaz Ádám uralmat kap az föld felett. So, and you have the mention of Adam. Azután találjuk Ádám nevének az említését. And there's something you need to know about Adam. Van valami, amit Ádámról tudnunk kell. It's not a name. Ez nem egy név. In the Hebrew, it's simply the man. A héber nyelvben egyszerűen azt jelenti, hogy az ember. But there's something else you need to know. Viszont még azt is kell tudnunk. The word Adam is also another word for dirt. Az Ádám szó a port is jelenti. It's a different word than the dry ground. Egészen más szó, mint ami a szárazföldet jelenti. But it's another word for the same thing. Viszont egy másik szó, ami ugyanazt a dolgot fejezi ki. So the Hebrew word for Adam means man, but it also means dirt. Tehát a héber szó az, hogy Ádám, azt is jelenti, hogy ember, viszont azt is jelenti, hogy por. God is very funny. Isten nagyon érdekes. So he named him Dirt Man. Úgyhogy ilyen por embernek nevezte el Ádámot. And why did he do that? És miért tette ezt? Because he was formed from the ground. Azért, mert a föld porából alkotta meg. That's another little detail you need to keep in mind. Ez egy újabb kis részlet, amit észben kell tartanunk. I told you this would be a doctoral study. Mondtam nektek, hogy ez egy doktori tanulmány lesz. I can only give you this study because I have read these texts in the Hebrew language. Ezt csak azért tudom én ezt csak azért tudom elmondani, mert ezeket a szövegeket héberül olvastam. And I've studied Hebrew scholars that also read them in the language. És olyan héber teológusokat, tudósokat tanulmányoztam, az írásaikat, akik szintén eredeti nyelvben olvasták ezt. Bible translations are wonderful. A Biblia fordítások csodálatosak, nagyszerűek. But there's always some loss of communication when you move across the barrier into a new culture and a new language. De valahogy mindig valami veszteség van, történik olyankor, amikor átmegyünk a határokon, és egy új kultúrába, illetve egy új nyelvre térünk át. So I want to point out to you things that are obvious to someone reading in Hebrew, but might be missing if you read it in English or Hungarian. Úgyhogy szeretnék olyan dolgokra rávilágítani, amelyek a héber olvasásakor, a héber szöveg olvasásakor talán nyilvánvalóak, de amikor magyarul vagy más nyelven olvassuk fordításban, hiányoznak. So in the story, Adam is formed from the ground. Ebben a történetben azt olvassuk, hogy Ádámot a föld porából formálta meg Isten. And that fits the title that God gave to him. Úgyhogy ezért illik is rá az a cím, amit Isten adott neki. But there's more to the story. Viszont a történetben még más is van. Adam was put to sleep. Ádámot elaltatta, And a woman was formed. és megteremtette az asszonyt. And she was formed from a part of his body. És az asszonyt Ádám testének egy részéből teremtette meg, So formálta. ultimately she came from the dirt too. Úgyhogy végeredményben az asszony is a porból lett. But she never had to touch the dirt De nem kellett a port megérintenie. because she was made from the finished Adam. Mert már a késztermék Ádámból készült. As a colleague of mine said recently in a sermon,
Az egyik kollégám mondta nem is olyan régen egy prédikációban. God formed Adam from the dust of the ground. Isten megformálta Ádámot a föld porából. And he looked at Adam. És ránézett Ádámra. And he said to himself. És azt mondta magában. I can do better than this. Hát ennél még tudok jobbat is. So he made Eve. Úgyhogy ezért teremtette meg Évát. Moving on. Na most megyünk tovább. And as the story continues, he said, be fruitful and multiply. A szövegben, ahogy tovább olvassuk, azért a parancs is benne van, hogy szaporodjatok és sokasodjatok. There's also the story about a couple of trees. A történetben olvashatunk két fáról is. And the fruit of the tree is very central to the story. És a történetben központi helyet foglal el a két fának a gyümölcse. Adam and Eve live in a paradise garden. Ádám és Éva a paradicsom kertben élt. So that's where the title comes from. Úgyhogy innen jön a cím. We begin in paradise and we go all the way to Patmos. A paradicsomban kezdjük, és egészen eljutunk Páthmoszig. There's a tree of life. Ott van az élet fája. There's a test. Azután van egy próba is, egy teszt. And the test involves a serpent. És a próbának része egy kígyó. And finally, there is a covenant implied. És végeredményben van itt egy olyan szövetség is, amire csak olyan célzás, utalás történik. The word covenant isn't used in Genesis 1 or 2. Mózes első könyve első-második fejezetében nem szerepel maga a szövetség szó. But God makes an agreement with Adam and Eve. Viszont Isten megállapodik Ádámmal és Évával. This is how you are to live your lives. Azt mondja nekik, hogy így és így kell élnetek az életeteket. These are the trees you can eat from. Ezek azok a fák, amelyekről fogyaszthattok. And there's one tree you must not eat from. Viszont van egy fa, amiről nem ehettek. That has all the sound of a covenant. Ebben minden benne van, ami a szövetséggel kapcsolatos. But it doesn't use the word. De nem használja magát a szót. All right, so I want you to just look at these for a moment. Szeretném, ha végignéznénk ezt a listát egy percig. Because this story will be repeated over and over in the Bible in different forms. Azért, mert a Bibliában újból és újból megismétlődik ez a történet, csak más formákban. In surprising places, Meglepő helyeken the story will turn up again. újból feltűnik ez a történet. What God does, he will do again. Amit Isten megtett, azt újból meg fogja tenni. God's actions predict his future actions. Istennek a tettei megjövendelük a jövőben bekövetkezendő tetteit. So let's go a little deeper and see how this happens. Menjünk egy kicsit mélyebbre, és nézzük meg, hogy hogyan is történik mindez. Genesis chapter 1 and verse 2. Mózes első fejezet második verse. It says there that the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Itt azt olvassuk, hogy az Isten lelke lebeg vala a vizek felett. The Hebrew word here is ruach. Itt a ruach héber szó szerepel. Ruach means spirit. A ruach azt jelenti, hogy lélek. It means wind. Azt is jelenti, hogy szél. It means breath. És lélegzetet is jelent. So at the beginning, this wind from God is moving over the ocean waters. Tehát a kezdetben ez az Istentől jövő szél a tenger felett mozgott, illetve haladt. Now here's where it gets interesting. És itt válik az egész igazán érdekessé. Turn to Genesis 8 and verse 1. Most forduljunk Mózes első könyve 8. fejezetében az első vershez. Because in Genesis 8 verse 1, these Hebrew words occur again. Mert Mózes első könyve 8. fejezetében is ez a héber szó újból megjelenik. You see, the flood story is a reversal of creation. Az özönvíz története gyakorlatilag fordított sorrendjét mutatja a teremtésnek. In Genesis 1 and 2, God is building up his creation. Mózes első könyve első-második fejezetében Isten felépíti a teremtett világát. But the flood story shows God taking his creation apart, piece by piece. Az özönvíz története pedig azt mutatja, hogy ezt a teremtést hogyan veszi le, hogyan bontja szét részről részre. And in Genesis 8 verse 1, the world returns to the condition it was in
before creation. És Mózes első könyve 8. fejezet első versében a föld állapota visszatér abba az állapotba, amilyen a teremtés kezdete előtt volt. Once again, the world is completely covered with water. A földet ismét teljesen beborítja a víz. But once again, there is a wind from God that moves on the waters. De ismét megjelenik a szél Istentől, ami a vizek fölött lebeg. Now, in the Hungarian, do you have the same word in these two texts? The same word. No. Here is God's Spirit, and here is a wind. Okay, explain that to them. A magyar nyelvben másképpen jelentkezik, mert ahogy látjuk a Mózes első könyve első fejezet második versében, azt látjuk, hogy Isten lelke, a 8. fejezet első versében pedig a szél szó szerepel a magyar fordításban. It is interesting that translators do this all the time. Nagyon érdekes, hogy a fordítók mindig ugyanezt teszik. It's the same Hebrew word. Ugyanaz a héber szó. And I think I understand theologically why they do that. És azt hiszem, hogy teológiai szempontból értem, hogy ezt miért teszik. But it means if you're reading the Hungarian Bible, you're not going to see the connection that is obvious to the Hebrew. Ennek az egésznek az a lényege, hogyha valaki a magyar Bibliát olvassa, nem látja azokat a kapcsolatokat, amelyek nyilvánvalóak a héber olvasó számára. And you might miss everything that we're studying this afternoon. És akkor az ember szemet hunyhat, illetve elmehet mindamellett, amiről ma délután eddig már tanultunk. Just understand that the flood story is the reversal of creation. Csak értsük meg, hogy az özönvíz története a teremtés történetének a fordított sorrendje. What God does, He will do again. Amit Isten tesz, azt újból meg fogja tenni. In the flood story, He tears the world apart. Az özönvíz történetében Isten lebontja a földet, And then He builds it back up again as He did at the beginning. majd pedig újból felépíti, mint ahogy kezdetben tette. Let's take a look at another principle. Nézzünk meg egy másik elvet. It's the principle of separation and distinction. Ez a szétválasztás és a megkülönböztetésnek az elve. In verse 4 it says God separated the light from the darkness. A 4. versben azt olvassuk, hogy Isten elválasztá a világosságot a sötétségtől. In verse 7 it says He separated the waters which were above from the waters below. A 7. versben pedig azt olvassuk, hogy Isten elválasztá a mennyezet alatt való vizeket a mennyezet felett való vizektől. In verse 9 it says He separated the water from the dry land. A 9. versben pedig azt olvassuk, hogy a vizeket elválasztotta a száraztól. So what is God doing in creation? Tehát mit tesz Isten a teremtésnél? He is separating things. Elválaszt bizonyos dolgokat. He is making them distinct. Elkülönít bizonyos dolgokat egymástól. You see, to create you and me, He had to make us distinct from each other. Ahhoz, hogy megteremtsen bennünket, különbözőnek kellett megteremtenie bennünket. But in the beginning there were no distinctions. De a kezdetben nem volt semmi között különbség. The whole world was just this mass of water. Mert az egész világ egy hatalmas víztömeg volt. So in the creation story, God separates things and makes them distinct. Tehát a teremtés történetében Isten elválaszt bizonyos dolgokat, és megkülönböztet dolgokat egymástól. Notice what happens in the flood story. Figyeljük meg, hogy az özönvíz történetében mi történik. In Genesis 7, verse 11. Mózes első könyve 7. fejezet 11. versében. The rains came down. Jön az eső. And the floods came up. És az áradás pedig felfelé, a forrásokból a víz. In creation, God separated the waters above from the waters below. A teremtéskor Isten a mennyezet alatt való vizeket a felett való vizektől elválasztotta. Specific Hebrew words are used in Genesis 7:11 that show God reversing the action of creation. És a 7. fejezet 11. versében azok a konkrét héber szavak fordulnak elő, amelyek megmutatják, hogy Isten visszafordította a teremtés menetét, illetve fordított sorrendben cselekedett. And in Genesis 7:20, the waters cover up the whole earth to a depth even of many meters above the top.
És a 20. versben arról olvashatunk, hogy annyi víz borította el az egész földet, hogy a legmagasabb hegycsúcs fölött is sok méter víz volt még. In creation, God separated the waters and the dry land. A teremtéskor Isten szétválasztotta a vizeket a szárazföldtől. In the flood story, they come back together. És mindez újból összeborult az özönvíz történetében. So you see God reversing the action of creation in the flood story. Tehát látjuk, hogy az özönvíz történetében Isten visszafordítja a teremtésnek a történetét. You see, the same story is being told again. Ugyanez a történet újból elhangzik. The same words are being used. Ugyanazok a szavak fordulnak elő. But something else, something new is beginning to happen. De valami új kezd történni. At the end of the flood story, you have a covenant that God makes with Noah. Az özönvíz történetének a végén Isten szövetséget köt Noéval. And if you compare that covenant with Genesis 1, you realize that it's almost the same thing. És hogyha ezt a szövetséget összehasonlítjuk Mózes első könyve első fejezetével, ráismerünk, hogy szinte ugyanazt találjuk ott. Akkor olvasom mind a két oszlopot. Mózes első könyve első fejezet 26-tól 30. versek. És mondta Isten, teremtsünk embert a mi képünkre és hasonlatosságunkra, és uralkodjék a tenger halain, az ég madarain, a barmokon, mind az egész földön, és a földön csúszómászó mindenféle állatokon. És megáldá Isten őket, és mondta nekik Isten, szaporodjatok és sokasodjatok, és töltsétek be a földet, és hajtsátok birodalmatok alá. És uralkodjatok a tenger halain, az ég madarain, és a földön csúszómászó mindenféle állatokon. És mondta Isten, ímé néktek adok minden maghozó füvet az egész föld színén, és minden fát, amelyen maghozó gyümölcs van. Az legyen néktek eledelül. A föld minden vadainak pedig, és az ég minden madarainak, és a földön csúszómászó mindenféle állatoknak, amelyekben élőlélek van, a zöld füveket adom eledelül, és úgy lőn. Azután olvasom a 9. fejezetből a kijelölt verseket. Azután megáldá Isten Noét és az ő fiait, és azt mondá nékik, szaporodjatok és sokasodjatok, és töltsétek be a földet. És féljen és rettegjen tőletek a földnek minden állatja, az égnek minden madara, minden, ami nyüzsög a földön, és a tengernek minden hala kezetekbe adatott. Minden mozgó állat, amely él, legyen nektek eledelül, amint a zöld füvet nektek adtam mindazokat. Én pedig ímé szövetséget szerzek ti veletek, és a ti magvatokkal ti utánatok. All right, now notice the colors on the screen, if you can. Figyeljétek meg, hogyha jól látható, talán egy kicsit lejjebb kellene venni a lámpát, ha tudnátok. These show the parallels between these two texts. Mert itt a színek mutatják a két szövegrész közötti párhuzamokat. In the red it says be fruitful and multiply. A pirossal azt olvashatjuk, hogy szaporodjatok és sokasodjatok. In the blue it talks about the beasts of the earth and those that move along the ground. A kék szín jelöli a földön csúszómászó állatokat, illetve a vadakat, különböző állatokat. In the pink it talks about the fish of the sea and the birds of the air. A rózsaszín pedig a tenger halait és az ég madarait jelöli mindig. In the green it talks about green plants and food that God has given them. A zöld pedig a zöld füveket és azt az ételt jelöli, amit Isten az adott. I'm confident you can't see this very well. Biztos vagyok benne, hogy nem látjátok elég jól. But I encourage you when you get home to read these two texts side by side. De én arra bátorítok mindenkit, hogyha hazamentek, akkor ezt a két szöveget próbáljátok meg párhuzamosan együtt olvasni. One helpful way to study the Bible is to make copies of the two texts that you're comparing. Az egyik módja a Biblia tanulmányozásnak, ami segíthet, hogy különböző kinyomtatott példányokat teszünk magunk elé. And lay the text side by side. És ezeket a szövegeket egymás mellé helyezzük. Or you can find an internet Bible and take the electronic texts and put them on the same page. És például, hogyha az internetről töltjük le a Bibliát, akkor az elektronikus szöveget megpróbálhatjuk egymás mellé helyezni. This is exactly what we've done here. Pontosan ilyesmit csináltunk itt is. And then mark the texts that are the same.
Azután pedig jelöljük ki valamilyen színnel az azonos szövegrészeket. What I think is obvious here is that the flood story is a replay of creation. Ami azt hiszem, hogy itt egyértelmű ebből az összehasonlításból, hogy az özönvíz története gyakorlatilag megismétli a teremtés történetét. And it raises an interesting question. És egy nagyon érdekes kérdést vetesz fel. Who is Noah? Ki Noé? Any ideas? Van valakinek valamilyen ötlete? In this story, who is Noah? Ebben a történetben ki Noé? Noah is a second Adam. That's Igen, right. Noé a második Ádám, így van. He is just like the first Adam. Ő pontosan olyan, mint az első Ádám. The promises God makes to Noah, the covenant he makes with him, is worded just like the one that was received by Adam. Az Ádám, a Noénak tett ígéret, a vele kötött szövetség pontosan hasonlít ahhoz, amit Isten Ádámmal kötött, illetve neki adott. So these two stories are a repeat of the creation story. Úgyhogy ez a két történet gyakorlatilag a teremtés történetének az ismétlése. What God did in the creation story, he does again in the flood and the recreation after the flood. Amit Isten a teremtéskor megtett, azt újból megtette az özönvíz utáni újjáteremtéskor. Now here's where it gets interesting again. És itt most ismét érdekessé válik a dolog. I promised you some details in stories you're familiar with that you might not have heard before. Ígértem nektek, hogy olyan részleteket említek meg az ismert történetekből, amelyeket talán még nem hallottatok, vagy nem ismertetek. Genesis 2 verse 7. Mózes első könyve, második fejezet, 7. vers. Please read it. És formálta vala az Úristen az embert, Ádám, a földnek Ádáma porából, és lehellett vala az ő orrába életnek lehelletét. Így lőn az ember élő lélekké. I have placed in here the Hebrew words. Ide betettem a héber szavakat. It says God formed the man from the dirt of the ground. Azt olvashatjuk, hogy Isten a föld porából formálta az embert. You'll never see this in English or Hungarian. Ezt sem az angolban, sem a magyarban nem fogjuk megtalálni. The man is Adam, A férfi Ádám, but the ground is Adama. viszont a föld Adama. So you see that Adam, the man, is formed from Adama, the ground. Tehát Ádám, a férfi, az ember, a földből, Adamából lett formálva. Can you see why I called him the dirt man? Látjátok, hogy miért mondtam azt, hogy a porból lett ember? Because God used the very term of the substance that he used. Mert Isten azt a kifejezést használta, ami arra az anyagra vonatkozik, amit ő felhasznált. Now follow me to another text. Most kövessetek engem egy másik szöveghez. Genesis 9 verse 20. A 9. fejezet 20. verse. And in the English it says, Noah began to be a man of the soil. És az angolban azt olvashatjuk, hogy Noé pedig a földnek az embere lett. Magyarul úgy van, hogy földművelő. We have a different word, the one who is cultivating the earth. So, Yeah. So what is he? Földművelő. So the word is there for. So what is he? He's a farmer. He's a farmer. Yeah. So yeah, explain that to them. Tehát akkor kicsoda, ő egy farmer. Yeah, you see. Földműves. Now Földműves. Na, there are many different words in Hebrew one could use to say he's a farmer. Nagyon sok olyan héber szó van, amivel ki lehet fejezni azt, hogy valaki földműves vagy farmer. But what the Hebrew does is say that Noah is a man of the Adamah. Viszont a héber azt fejezi ki, hogy Noé az Adamából való ember. The Hebrew uses the same word that God used to describe the creation of Adam. A héberben ugyanaz a szó fordul elő, amit arra is használtak, amikor Ádám megteremtését írta le a Biblia. So remember I said Noah is a second Adam? Emlékeztek arra, hogy azt mondtam, hogy Noé a második Ádám. You can see it in Genesis 9 verse 20 when you know the Hebrew. Ezt láthatjuk Mózes első könyve 9. fejezet 20. versében, hogyha ismerjük a héber nyelvet. So Noah's role in the story is the counterpart of Adam's role in the first story. Noé szerepe ebben a történetben gyakorlatilag párhuzamos Ádámnak a szerepével az első fejezetben. Both of them tended to fall asleep.
Mind a ketten elaludtak, and both of them woke up. és mind a ketten felébredtek utána. In Genesis 3, verse 7, Mózes első könyve 3. fejezet 7. versében Adam fell asleep spiritually. Ádám lelkileg aludt el, But it says here, when his eyes were opened, he knew that he was naked. de azt olvassuk, hogy és megnyilatkozának mindkettőjüknek szemei, és észrevevék, hogy mezítelenek. So we know in the first story that Adam fell asleep Az első történetből tehát tudjuk, hogy Ádám elaludt, and then woke up. majd pedig felébredt. And he looked at Eve És ránézett Évára, and he says, wow, és azt mondta, hogy húha, that's a good reason to wake up. ez egy jó oka arra, hogy felébredjünk. But he wakes up twice in the story. De ebben a történetben kétszer ébred fel. He wakes up after sin Felébred a bűn után is. and realizes he hasn't become like God. És rádöbben, hogy nem vált mégsem olyanná, mint Isten. The changes in his life are losses rather than gains. Az életében bekövetkezett változások inkább veszteségek, mint nyereségek. Now it gets very interesting when you go to Noah's story. Nagyon érdekes lesz, amikor Noé történetéhez lépünk. And please read Genesis 9:24. A 9. fejezet 24. versét olvasom, hogy felserkene Noé mámorából, és megtudá, amit vele az ő kisebbik fia cselekedett vala. Noah also wakes up Noé is felébred from his sleep. álmából. And what was the problem in the Adam story? És mi volt a probléma Ádám történetében? It was the fruit of a tree. Egy fának a gyümölcse. What is the problem in the Noah story? És mi a probléma Noé történetében? It's the fruit of a vine. A szőlőnek a gyümölcse. Are you beginning to understand how Hebrews think? Kezditek már érteni, hogy a héberek hogy is gondolkoznak? This is a reading knowledge of the Bible that leads you to this. A Bibliának ez az olvasás által nyert ismerete vezet el erre. And as you begin to see these connections within the text, És miközben kezdjük látni ezeket az összefüggéseket a szövegen belül, it safeguards you against taking the same text and using them for some other purpose. ez attól ment meg bennünket, hogy azt a szöveget vegyük, és más célra vagy más módon használjuk fel. So in summary, Noah is a second Adam. Összefoglalva tehát azt mondhatjuk el, hogy Noé a második Ádám. The animals were brought to Adam, Az állatokat oda vezette Isten Ádámhoz, but the animals are also brought to Noah. viszont Noéhoz is oda lettek az állatok vezetve. They come into the ark. Bejönnek a bárkába, ugye? Did you ever connect those two before? Előfordult már, hogy ezt a két esetet összekapcsoltuk? If you don't see Noah as another Adam, you might completely miss that connection. Hogyha valaki nem látja Noéban a második Ádámot, akkor ezt a kapcsolatot teljesen figyelmen kívül hagyhatja. Let me put it a playful way. Hadd mondjam ezt egy kicsit játékosabban. Both Adam and Noah were zookeepers. Mind a ketten, Ádám és Noé is állatkert vezetők voltak. That is obvious when you read the story. Ez teljesen nyilvánvalóvá válik a történetet olvasva. But I read the Bible for years before I ever connected those two De things. évekig olvastam a Bibliát, mielőtt ezt a két történetet összekapcsoltam volna. God used the same language in Genesis 9 as in Genesis 1 to give a covenant to Adam and Noah. Isten ugyanazt a nyelvezetet használta Mózes első könyve első fejezetében és 9. fejezetében is az Ádámmal, illetve Noéval kötött szövetségre. Adam and Noah were connected by this word Adamah. Ádám és Noé is szintén összekapcsolódik az Adama szón keresztül. The author of Genesis could have simply said Noah was a farmer. Mózes első könyvének az írója egyszerűen mondhatta volna azt is, hogy Noé földműves volt. But he chooses instead an awkward phrase even in the Hebrew. De ehelyett még a héber nyelvben is egy kicsit olyan nehezen értelmezhető vagy használható szót használ. Because he wants you to remember the language of an earlier phrase in chapter 2. Azért, mert a második fejezetből egy korábbi részből származó szót akar használni. And Noah and Adam are connected by their sleeping and their waking up. Valamint összeköti Noét és Ádámot az elalvásuk, illetve a felébredésük is. The one was tempted by the fruit of the tree and the other by the fruit of the vine. Az egyiknek kísértést jelentett a fa gyümölcse, a másiknak pedig a szőlő gyümölcse.
So it's time for us to summarize the flood story. Tehát itt az ideje, hogy összefoglaljuk az özönvíz történetét. And remember, we noticed 18 characteristics of the creation story. És ne felejtsük el, hogy a teremtés történetének 18 jellemzőjét soroltuk fel. Now we will retell the flood story. Most pedig újból elmondjuk az özönvíz történetét. And compare those chief characteristics with each other. És ezeket a fő jellegzetességeket összehasonlítjuk egymással. The creation story begins with chaos. The flood story climaxes with chaos. A teremtés története a káosszal kezdődik, és az özönvíz történetének a csúcspontja a káosz. In the flood story, the waters once again cover the earth. Az özönvíz történetében ismét vizek borítják a földet. There is a wind from God that moves over the waters. Valamint az Istentől jövő szél mozog a vizek felett. And there is a dividing of the waters, perhaps with the ark, although the words aren't used. A vizeket elválasztja valami, talán a bárka, noha a szó nem fordul itt elő. But it says very specifically that dry land appears. Viszont nagyon konkrétan megtaláljuk, hogy előtűnik a szárazföld. There are many words in the Hebrew you could choose from for dry land. A héberben nagyon sok szó van, amiből választani lehet, ami azt jelenti, hogy szárazföld. But the author uses the same word in the flood story as in the creation story. Viszont a szerző ugyanazt a szót használja az özönvíz történetében, mint ami a teremtési történetben is volt. And once again it speaks of the image of God. Valamint ismét szót ejt Isten képéről. Now let me stop there. Hadd álljak meg itt. When you compare the story of the flood and the story of creation, what does it tell you about God? Hogyha összehasonlítjuk az özönvíz történetét a teremtés történetével, mit tudunk meg ebből Istenről? I would suggest that God is consistent. Én azt mondanám, hogy Isten következetes. What God does, he will do again. Amit Isten megtesz, azt újból meg fogja tenni. And so the very first principle of prophecy És a proféciának az első elve, prophecy is grounded in the consistency of God. a profécia Isten következetességében gyökerezik. What God says, he will do. Amit Isten mond, azt meg fogja tenni. What God does, he will do again. Amit Isten megtesz, azt újból meg fogja tenni. And that is the principle undergirding all prophecy. És ez az az elv, ami alátámasztja az összes proféciát. If that were the only principle, Hogyha ez lenne az egyetlen elv, we could end the study and go home. akkor most befejezhetnénk a tanulmányunkat és hazamehetnénk. But there are 6 more principles. De van még 6 más elv. And many of them counter each other a little bit. És ezek közül nagyon sok kiegészíti egymást egy kicsit. Teaching us to be careful in not seeing consistency everywhere. És ez arra tanít bennünket, hogy ne mindenütt a következetességet lássuk. We have some dear Christian colleagues. Vannak nagyon kedves keresztény kollégáink. Mostly in the United States, but there are a few in Hungary. Leginkább az Egyesült Államokban, de néhányan Magyarországon is vannak. Who believe in this principle that God is consistent in prophecy. Akik abban az elvben hisznek, hogy Isten mindig is következetes minden proféciában. So they teach that every detail of every prophecy must be fulfilled. És ők azt tanítják, hogy minden proféciának, minden egyes részletének be kell teljesednie. So if Isaiah 19 has never been fulfilled, Tehát, hogyha Ézsaiás könyve 19. fejezete még nem teljesedett, if the Egyptians and the Assyrians have never worshipped together, hogyha az egyiptomiak és az asszírok még soha nem tartottak, nem imádták Istent közösen, then it must still be fulfilled in the future. akkor ennek még a jövőben teljesednie kell. That one day maybe the Iraqis and the Egyptians will make peace and will worship together. Hogy egy nap az irakiak és az egyiptomiak békét kötnek, és közösen tartják Isten tiszteletüket. Now we smile at that. Ezen mosolygunk talán. But it's grounded in the consistency of God. De ez Isten következetességének a gondolatában gyökerezik. If God said it, he will do it. Hogyha Isten ezt mondta, akkor ezt meg fogja tenni. If God does it, he will do it again. Hogyha Isten megteszi, akkor ezt újból meg fogja tenni. But is that all that you want to say about God? De vajon mi csak ezt akarjuk elmondani Istenről? Ez az összes, amit el akarunk róla mondani? Let's continue. Folytassuk csak.
as we continue with the flood story. Ahogy az özönvíz történetével folytatjuk. In the flood story, he brings animals to the ark. Az özönvíz történetében Isten az állatokat a bárkába vezeti. This reminds us of creation. Ez ismét a teremtésre emlékeztet bennünket. Adam too had animals brought to him. Ádámhoz is oda vezette az állatokat. But there's no ark in the creation story. De a teremtés történetében nincsen bárka. So it's a slight change of detail. Úgyhogy egy apró részlet különbség van. We have a second Adam. Van második Ádám. So there's a similarity in the story. Úgyhogy a történetben van bizonyos hasonlóság. But it isn't Adam, it's a new person. De ez nem Ádám, hanem itt már egy másik személlyel találkozunk. Noah is the second Adam. Noé a második Ádám. He's a man of the soil. A földműves ember, bocsánat, ez benne maradt véletlenül. Excuse me. Yeah. I can't change it now. Oh, okay. Földműves, Oh, you put in the English. That's no, okay. I left the English there. That's good. These are good words. Legalább érthető szavak. Yeah. So you are learning English today too. Tehát most akkor angolul is tanultok, tehát a földműves. Yeah. So Noah is a man of the soil, reminding us, because Adam was a man from the soil. Tehát Noé a földműves ember volt, ami arra emlékeztet bennünket, hogy Ádám a földből formált ember volt. So far, the flood story and the creation story are almost the same. Tehát eddig az özönvíz története és a teremtés története szinte ugyanaz. Noah falls asleep. Noé elaludt. Adam is put to sleep by God. Ádámot pedig Isten altatja el. So God gives anesthesia to Adam. Tehát Isten elaltatja, altatásba végzi a műtétet Ádámon. And Noah took his own anesthesia. És Noé pedig a saját maga altatásáról gondoskodott. So there's a similarity in the story, but they're not exactly the same. Vannak bizonyos hasonlóságok tehát a történetben, de nem pontosan ugyanaz. In both stories, a new world is formed. Mind a két történetben az új föld formáltatott. But the exact Hebrew words are not the same. De a héber szavak itt nem pontosan egyeznek. Once again, God says, be fruitful and multiply. Isten ismét azt mondja, hogy szaporodjatok és sokasodjatok. In each case, a fruit is involved. Mind a két esetben valami gyümölcs szerepel a történetben. But in the flood story, it's the fruit of a vine. Az özönvíz történetében ez a szőlőnek a gyümölcse. Let's stop just for a moment. Álljunk meg itt egy pillanatra. The words in the yellow A sárga szavak are the exact same words you have in the creation story. pontosan azok a szavak, amelyek megjelennek a teremtési történetben is. The words in the blue A kék szavak pedig echo the creation story, visszhangszerűen adják vissza a teremtési történetet. but there's some difference. De valami különbség van benne. The fruit is the same, A gyümölcs ugyanaz, but in one case it was fruit from a tree, in the other case a fruit from the vine. az egyik esetben a fának a gyümölcse, a másik esetben a szőlőnek a gyümölcse. But the flood story has no paradise. Viszont az özönvíz történetében nincs paradicsom. Again, the vine is something perhaps of an echo of the tree of knowledge. Itt a bor talán egy kicsit utal vissza, így visszhangszerűen a jó és a gonosz tudásának a fájára. There is no test like the tree in the garden. Nincs próba, vagy nincs teszt, mint ami volt az Éden kertjében. There's no serpent in the story. Nincs kígyó a történetben. And the covenant is not mentioned in the creation story, but it is implied. A teremtés történetében nincs megemlítve maga a szövetség, de valahogy a szöveg sejteti. In the flood story, the word covenant is also used. Viszont az özönvíz történetében maga a szövetség szó is szerepel. So I think I see a second principle here. Úgy gondolom, hogy itt egy második elvet látok. The first principle is God is consistent. Az első elv az, hogy Isten következetes. What would the second principle be? Mi lehet a második elv? Does God fulfill every detail? Vajon Isten minden egyes részletet beteljesít újra? There's no serpent. Nincs kígyó, There's no paradise. nincs paradicsom, And there's no test like the tree. nincsen ilyen próba vagy teszt, mint a fa. So not every detail
is fulfilled. Tehát nem minden egyes részlet teljesedik. So principle number 1 is God is consistent. Az első számú elv, hogy Isten következetes. But principle number 2, God is not predictable. A második elv, hogy Isten nem mindig előre kiszámítható. Our evangelical friends believe if God is consistent, he is predictable. Az evangéliumi keresztény barátaink azt mondják, hogy ha Isten következetes, akkor mindig előre meg lehet mondani, hogy mit fog tenni. Every detail of the prophecy must be fulfilled. Úgy gondolják, hogy a profécia minden egyes részletének teljesednie kell. And in the Middle East. A Közel-Keleten. And Adventists have never believed that. De az adventisták soha nem hitték ezt. Because we have recognized that God is not only consistent, he is not predictable. Mert mi felismertük, hogy Isten nem csak következetes, de olyan valaki, akit nem lehet mindig előre kiszámítani. Not all Adventists have been wise on this point. Nem minden adventista gondolkozik bölcsen e kérdést illetően. Many Adventists have treated the prophecies as if God were predictable. Nagyon sok adventista úgy értelmezi a proféciákat, mint hogyha Istent előre ki lehetne számítani, hogy mit fog tenni. But I have good news for you. Viszont jó híreim vannak számotokra. The Advent people as a whole have been wiser than some of the parts. Az adventi nép közösségének az egésze együttvéve bölcsebb volt, mint egyes bizonyos tagok. As part of church leadership, I am ready to say we have made many mistakes as a church. Mint az egyház vezetőségének az egyik tagja, kész vagyok azt mondani, hogy egyházunk bizony több hibát elkövetett, sok hibát elkövetett. But I am grateful that the church as a whole has never taken after extreme interpretations. Viszont nagyon hálás vagyok azért, hogy az egyház közösségének egésze soha nem ment el a túlzó vagy szélsőséges magyarázatok felé. The leadership of the Adventist church has tended to be very cautious about unfulfilled prophecy. Az egyháznak a vezetősége nagyon is óvatosan kezelte a be nem teljesült proféciákat. Many individuals have set dates for Jesus' return. Nagyon sok olyan ember volt, akik dátumokkal próbálták meghatározni, hogy mikor jön vissza Jézus. And that would imply extreme consistency, wouldn't it? És ez természetesen túlzó vagy szélsőséges következetességet tételezne fel Istenről, ugye? But the Adventist church has never ever accepted one of these dates. Viszont az adventista egyház soha nem fogadta el ezeket, tehát az adventista egyház egésze soha nem fogadta el ezeket a dátumokat. Individuals have, but the church has never accepted that. Egyes emberek voltak az egyházon belül, de az egyház egésze soha nem. So I think if we have these two principles, we are on stronger ground than we were before. Tehát, hogyha már ezt a két elvet ismerjük, akkor biztosabb alapon állunk, mint korábban. God is consistent. Isten következetes. What he says he will do. Amit mond, azt meg fogja tenni. What he does, he will do again. Amit megtesz, azt újból meg fogja tenni. But that doesn't mean he's predictable. De ez viszont nem jelenti mégsem azt, hogy előre ki lehetne számítani. God is God. Isten Isten. And God does what God will do. És Isten azt teszi, amit Isten meg fog tenni. And God is far too great to do exactly what we think he will do. És Isten túlságosan hatalmas ahhoz, hogy pontosan azt tegye, amit mi gondolunk vagy elképzelünk. He says, my thoughts are not your thoughts. Isten azt mondja, hogy az én gondolataim nem a ti gondolataitok. My ways are not your ways. Az én utaim nem a ti utaitok. So when it comes to unfulfilled prophecy, Tehát a még be nem teljesedett proféciák esetében. it is wise not to be too specific in your predictions. Nagyon bölcs dolog, hogyha nem vagyunk túl konkrétak az elképzeléseinkben. Because God does not fulfill every detail of the prediction. Azért, mert Isten nem teljesíti a jövendőlésnek minden egyes apró részletét. As we continue the study, we will get to the Old Testament prophets. A tanulmányunk folytatása közben az ószövetségi profétákra térünk át. And you will see the same patterns there that we are seeing here. És ugyanazt a mintát látjuk itt, vagy a szerkezetet, mint amit itt is láttunk. And you will also see that the prophecies are grounded in
creation and the flood. És azt fogjuk látni, hogy a proféciák is a teremtés történeten és az özönvíz történeten, vagy ezekben gyökereznek. So the prophecies of the Bible tend to be grounded in the stories of God's actions in the Bible. A bibliai proféciák általában Istennek a múltbeli tettein alapulnak, vagy abban gyökereznek. That's why it was important that we begin at the beginning. Éppen ezért volt nagyon fontos a kezdeti részeknél kezdeni. Now comes something of a surprise. És most jön valami meglepetés. The Exodus story A kivonulás története, is a replay of creation ami méghozzá a teremtésnek egy újra lejátszása, and a replay of the flood. és az özönvíznek egy újra lejátszása. And we shouldn't be surprised És nem kellene ezen meglepődnünk. because God is consistent. Azért, mert Isten következetes. And what he does, he will do again. És amit Isten megtesz, azt meg fogja tenni újra. But let's take a look at Exodus 14 and verses 21 and 22. Most nézzük meg Mózes második könyve 14. fejezetében a 21. 22. verseket. In Exodus 14, 21 and 22, he is describing the crossing of the Red Sea. A 21. 22. versben a Vörös-tengeren való átkelésről olvashatunk. And the text begins saying, Moses stretched out his hand over the sea. És itt a kezdetben azt olvashatjuk, hogy és kinyújtá Mózes az ő kezét a tengerre. Now there are many words in the Hebrew to describe a body of water. A héberben több olyan szó van, ami egy víz tömeget jelöl, But the word, the sea, that he uses here de a tenger szó, amit a héberben előfordul, is hayam in the Hebrew. a hayam szó. And that same word is found in Genesis 1 and in Genesis 9. Ugyanez a szó fordul elő Mózes első könyve első fejezetében, illetve 9. fejezetében. So in describing the move through the Red Sea, he uses the language of waters that was found in the creation and the flood stories. Tehát a kivonulás történetének leírásánál azt a nyelvezetet használja, ami a világ teremtésénél és az özönvíz eseténél használatos. Now here's where it gets interesting. És a következőnél lesz igazán érdekes. It says, all that night the Lord drove the sea back with what? A strong east wind. És az Úr pedig egész éjjel erős keleti széllel hajtá a tengert. And the word for wind is the same word as in Genesis 1 and Genesis 8. És a szelet jelentő szó héberül ugyanaz, mint ami Mózes első könyve első fejezetében, illetve 8. fejezetében szerepel. The Red Sea represents to Moses the creation and the flood stories. A Vörös-tenger Mózes számára a teremtést, illetve az özönvíz történetét idézi. And God works his miracle again by sending a wind over the waters. És Isten újból csodát tesz azáltal, hogy szelet küld a víz felé. And it says the waters were divided. És azt olvassuk, hogy a két felé válnak a vizek. They were divided in Genesis 1. Mózes első könyvében, első fejezetében is elvállaltak a vizek. They were divided in Genesis 7. Valamint a 7. fejezetben is. He could have used other words to describe the dividing of the waters. Más szavakkal is érzékeltethette volna a vizek elválását, szétválását. But here he is echoing the earlier stories again. Itt pedig visszhangozza a korábban előforduló történetet. And it says the Israelites went through the sea on dry ground. És azt olvassuk, hogy az izraeliták száraz lábbal mentek át a tenger And the vizén. Hebrew word is yabash. És itt a jabás héber szó fordul elő. The same word as Genesis 1 and Genesis 8. Ugyanaz a szó, ami az első fejezetben, illetve a 8. fejezetben. So the Exodus story is a replay of creation and a replay of the flood. Tehát a kivonulás története a teremtés történetének és az özönvíz történetének az újrajátszása. Let us summarize the Exodus story. Akkor most foglaljuk össze a kivonulás történetét. And in just a couple minutes we will take a break. I'm sure we need it. És egy pár perc múlva szünetet tartunk, biztos vagyok benne, hogy szükségünk is van rá. So in the Exodus story, notice the parallels with the earlier stories. A kivonulás történetében figyeljük meg a párhuzamokat a korábbi történetekkel. Once again there is chaos. Ismét káoszról hallunk.
But there's a bit of a difference this time. Itt viszont van egy kis különbség. It is a spiritual chaos. Ez egy lelki káosz. Because the root problem is not the Red Sea. Mert a problémának a gyökere nem a Vörös-tenger. The root problem in the Exodus is slavery. A problémának a gyökere Mózes második könyvében a rabszolgaság. The Israelites were not able to worship God because they were slaves. Az izraeliták nem imádhatták rendesen Istent, mert rabszolgák voltak. And so the Red Sea becomes a barrier between them worshiping God at Mount Sinai. Tehát a Vörös-tenger akadályt képez előttük, azelőtt, hogy Istent a Sínai hegynél imádni tudják. So what was literal in the creation story becomes spiritual in the Exodus story. Ami a teremtés történetben szó szerint értendő volt, az lelki értelemben értendő a kivonulás történetében. The Red Sea becomes the ocean in this story. A Vörös-tenger, tehát itt a tenger, itt a Vörös-tenger lesz ebben a történetben. Once again you have a spirit or wind from God moving over the waters. Megint a lélek, illetve a szél, ami Istentől jövő szél mozog a vizek felett. The waters are divided. A vizek kettéválása ismét megjelenik. The dry land appears. Ismét megjelenik a szárazföld. Once again you can see the consistency in the stories. Ismét láthatjuk a történetekben a következetes előfordulást. But with subtle differences. Apróbb különbségekkel. And then you have again a firstborn. Azután ismét van egy elsőszülött. Adam was God's firstborn. Ádám volt Isten elsőszülötte. And in the Exodus story, Israel becomes God's firstborn. És a kivonulás történetében Isten lesz, tehát Izrael lesz Isten elsőszülötte. So who is Israel in the story? Ki Izrael a történetben? It's Adam once again. Ismét Ádám. Israel becomes the second Adam. Izrael lesz a második Ádám. You see, the way that the New Testament uses the Old Testament is a very Hebrew way. Az Új Szövetség tehát nagyon is héber módon alkalmazza az Ószövetséget. Jesus is not the first to be a second Adam. Jézus nem először, tehát nem Jézus az első, aki a második Ádám lett. But it's the natural way that the Old Testament stories interpret each other. Hanem ez a természetes módja annak, ahogy az ószövetségi történetek magyarázzák egymást. Israel receives dominion just like Adam did. Izrael is uralmat kap, éppen úgy, mint ahogy Ádám uralmat kapott. But this time it's not dominion over the earth, it's dominion over the land of Canaan. Ekkor viszont nem a föld feletti uralom, hanem Kánaán földje fölötti uralom. There is no Adam in the story in person. Személyesen nincs Ádám ebben a történetben. But Israel takes the place of Adam. Hanem Izrael lép Ádám helyére. Instead of forming a man from the ground, God forms a people. Isten nem egy embert formál ekkor a föld porából, hanem egy népet formál. Do you see how this story is more spiritual than the earlier stories? Látjuk, hogy ez a történet, hogy inkább lelki formát ölt, mint a korábbi történet. The earlier stories were account of spiritual events, of literal events. Az előző történetek szó szerinti történeteknek a beszámolói. But the key to the Exodus story is the spiritual journey. Viszont a kivonulás történetének a kulcsa a lelki utazás. Nobody goes to sleep in the Exodus story. A kivonulás történetében senki nem alszik. There's no new earth. Nincs új föld. Just the wilderness of Sinai. Csak a sínai pusztája. There's no command to be fruitful and multiply. Nincsen olyan parancs, hogy szaporodjatok és sokasodjatok. So there are, once again, God doesn't carry out every detail. Tehát Isten nem mond el ismét minden apró részletet. There's no special tree or vine this time. Ezzel az alkalommal nincs konkrét fa vagy pedig szőlő. And the earth becomes Canaan. És a föld helyett Kánaán jelenik meg. And instead of the tree of life, you have the manna. Az életfája helyett ott van a manna. So in principle, there's a similarity, but not in detail. Tehát az elviekben van hasonlóság, de a részletet illetően nincs. Once again, you have a test. Azután ismét van egy teszt, azaz próba. And once again, that test involves serpents. És ebben a próbában megint szerepe van a kígyóknak. So there are many solid details taken from the creation story that appear here in the Exodus.
Nagyon sok olyan szilárd részlet van, ami a teremtés történetből lett véve, és a kivonulás történetében megemlékezik. And once again, there's a strong focus on the covenant. És ismét egy nagyon erős összpontosítással a szövetségre figyelünk. So remember the two principles. Tehát emlékezzünk a két elvre. Once again, God is consistent. Először ismét mondom, hogy Isten következetes. The Exodus story is described in the language of creation and the flood. A kivonulás történetét a teremtés és az özönvíz történetének a nyelvezetével mondja el. But once again, God is not predictable. De ismét mondom, hogy Isten nem előre kiszámítható. If he were predictable, you would expect another tree. Hogyha Isten előre kiszámítható lenne, akkor számíthatnánk egy másik fára. If he were predictable, somebody would be falling asleep. Hogyha Isten kiszámítható lenne, akkor valaki ismét elaludna. If he were predictable, he'd once again say, when you get to Canaan, be fruitful and multiply. És hogyha Isten előre kiszámítható volna, amikor a nép megérkezik Kánaánba, ismét azt mondaná nekik, hogy szaporodjatok és sokasodjatok. So God doesn't fulfill every detail of the previous stories. Isten nem teljesíti be a korábbi történeteknek minden apró részletét. But there's something else. Viszont van még valami más. There's new things in the Exodus story. A kivonulás történetében vannak új dolgok is. Things that didn't happen in the first two stories. Olyan dolgok, amelyek a két első történetben nem történtek meg. And these things become models for later retellings of the Exodus story. És ezek a dolgok modelljei, mintáivá válnak a kivonulás történetének a későbbi történeteiben. So just as the Adam story was a model for the Exodus, Éppen úgy, mint ahogy Ádám története modellje volt a kivonulás történetének, the Exodus becomes a model for the prophets and also for the New Testament. a kivonulás is egy modell lesz a proféták számára, illetve az új szövetség számára. You have Noah's childhood escape. Not Noah, Moses' childhood escape from the king. Ott van Mózesnek a gyerekkori menekvése, amikor a fáraó rendelete elől megmenekült. And you may note that Jesus had a similar escape. Bizonyára emlékeztek rá, hogy Jézus is gyerekkorában hasonlóan megmenekült. You have the Passover blood. Azután ott van a páska bárány vére. I don't see any connection of that with creation and the flood. Ez természetesen nem látok a teremtés, illetve az özönvíz közötti kapcsolatot ebben. You have a people crossing the sea. Egy nép kell át a tengeren. That doesn't happen except maybe the ark floating on the water, but it's not the same thing. Ez a korábbiakban nem fordul elő, kivéve, hogyha arra gondolunk, hogy Noé a bárkában leveg a vízek felett, de ez azért nagyon erős erőltetés lenne. The story takes 40 years. A történetben szerepel a 40 év. And there's no such period in the earlier stories. És a korábbi történetekben nincsen ilyen időszak. And in the Exodus story, the waters are divided twice. És a kivonulás történetében a vizek kétszer lesznek elválasztva. First at the Red Sea. Először is a Vörös-tengernél. And then at the Jordan River. Majd pedig a Jordán folyónál. So the Exodus story adds new details. Tehát a kivonulás története új részleteket ad hozzá. So let's summarize principles of interpretation. Tehát foglaljuk össze a profécia magyarázat elveit. We have learned, first of all, that God is consistent. Először is megtanultuk, hogy Isten következetes. And we've learned that God is not predictable. Azután megtanultuk azt is, hogy Isten előre nem kiszámítható. But I think we've learned a few more things as well. De azt hiszem, hogy egy pár egyéb dolgot is tanultunk. We have learned that God is creative. Megtanultuk, hogy Isten kreatív. That he can do new things that he didn't predict. Hogy olyan új dolgokat képes megtenni, amit előre nem jövendölt meg. We need to be humble when it comes to unfulfilled prophecy. Nagyon fontos, hogy alázattal közelítsünk a be nem teljesedett proféciákhoz. Because the Pharisees rejected Jesus on the grounds of prophecy. Azért, mert a farizeusok és a proféciák alapján utasították el Jézust. They had it all figured out.
Mert ők ezt így kiszámították. They knew just how Messiah would come. Ők pontosan tudták, hogy hogy kell a messiásnak eljönni. And God chose to do something a little bit new. Viszont Isten egy kicsikét valami új dolgot akart tenni, úgy döntött. And so they rejected Jesus because he didn't fit their expectation. És azért utasították el Jézust, mert nem illett a várakozásaikhoz. But the whole point of the New Testament is proving that Jesus does fulfill the prophecies. Az új szövetség egészének az a célja, hogy bebizonyítsa, hogy Jézus valóban beteljesíti a proféciákat. But in a way different than they expected. De más módon, mint ahogy ők korábban erre számítottak. There's a fourth principle. Van egy negyedik elv is. And that is that God meets people where they are. Isten ott találkozik az emberekkel, ahol vannak. Every time God replays the creation story, Minden alkalommal, amikor Isten újra lejátsza a teremtési történetet, it's a little bit different. minden alkalommal ez egy kicsit más. It's uniquely fitted to the people that hear the new telling of the story. Sajátságosan azokhoz az emberekhez alkalmazkodik, akik a történet újbóli elmondását hallgatják. When Moses tells the story of the Exodus, Amikor Mózes elmondja a kivonulás történetét, he uses the language of stories that the people already know. Olyan történeteknek a nyelvezetét használja, amelyeket az emberek, a nép már jól ismer. The telling of the Exodus story is influenced by what the people know of creation and the flood. A kivonulás történetének az elmondását befolyásolja az, amit az emberek már ismertek a teremtésről, illetve az özönvízről. So the story is told for the benefit of the people who first hear it. A történetet tehát azoknak az embereknek a hasznára mondja el, akik először hallották ezt. And finally, for now, this is very, very important. És most ez lesz az utolsó, ami nagyon-nagyon fontos. God often spiritualizes history. Isten gyakran spiritualizálja a történelmet. He can take literal events from an earlier story Isten megteheti azt, hogy egy korábbi valóságos történet, valóságos eseményeit, and give them spiritual meaning. eseményeinek lelki jelentőséget tulajdonít. We saw this a little bit with the Exodus story. Ezt egy kicsit már a kivonulás történeténél is láttuk. But as you work your way through the Bible, De miközben végig haladunk a Biblián, the prophecies are more and more fulfilled in a spiritual way. a proféciák egyre inkább lelki módon teljesednek. And the climax is the Jesus story. És az egésznek a csúcspontja a Jézus története. The Jews interpreted the prophecies literally. A zsidók a proféciákat szó szerint értelmezték, magyarázták. God is consistent. Isten következetes. He's going to do it again. Isten újból meg fogja ezt tenni. But God chose to fulfill those prophecies in a spiritual manner in Jesus. Viszont Isten úgy döntött, hogy ezeket a proféciákat lelki módon fogja teljesíteni Jézusban. If you study the Old Testament carefully, Hogyha valaki alaposan, gondosan tanulmányozza az új szövetséget, which we will do in the second half of this presentation, amit ennek az alkalomnak a második felében fogunk megtenni, the fulfillments become more and more of a spiritual nature. a teljesedés egyre inkább lelki természetű lesz. Until when you get to the New Testament, it's almost entirely spiritual. Amíg végül eljutunk az új szövetséghez, ami szinte teljesen lelki. What we will do after the break Amit majd a szünet után fogunk megtenni, is take up the Old Testament prophets, hogy az ószövetségi profétákat vesszük, Isaiah and Micah and Daniel, Ézsaiást, Mikeást és Dánielt. and we'll show how the fulfillments of Bible prophecies follow these five principles in the prophets. És be fogjuk mutatni azt, hogy ezeknek a proféciáknak a teljesedése hogyan mutatkoznak meg ezek a bibliai elvek ezeknek a proféciáknak a teljesedésében.